Sziasztok! Szeretnék nektek valamit mutatni. Ezek az én körülbelül 3-4 éves bambuszaim. Egy-két szál volt ide ültetve, és az volt a tervem vele, hogy egy ilyen kis kör alakú pihenőrészt kialakítok belőle úgy, hogy bambuszfal fogja körülvenni ezt a kis pihenőrészt. És az első 2-3 évben annyi történt, hogy elkezdtek egymáshoz közelebb nőni. Volt egy beszélgetésem a szomszédnővel, aki félt, hogy átnő itt a kerítésen, és akkor nem fogja tudni kiirtani. Hát ahhoz képest egyetlen egy szál nem nőtt ő felé. Ugyanis én mondtam neki, hogy én megkértem arra a növényt, hogy ne nőjön, legyen szíves, ne nőjön arra. És itt a papagájok nyári helye, gondoltam, hogy erre még jöhetne, és meg is jelentek. Nagyon érdekes dologra lettem figyelmes pár napja. Itt a kör közepén egyáltalán egyetlen szál nem bújt ki a föld alól, viszont itt a szélén szépen, gyönyörűen sorba, hogy látjátok, szalmával kijelöltem, megindult még hozzá körbe nőni, itt is a másik szélén szinte, teljesen a szélén. Itt szépen látható. És nagyon érdekes, csodálatos dolog szerintem. Hihetetlen, már számomra nem az, mert ha nem hittem volna benne, akkor nem kértem volna meg ilyen határozottan a növényt. Igazából pár másodperc volt az egész, hogy én egy kör alakú pihenőhelyet szeretnék magamnak. Ezt meg is mutatom messzebbről. Itt az egyik széle, itt a másik. Jól látszik. És ezt szerettem volna nektek megmutatni, hogy higgyetek saját teremtő erőtökbe, saját magatokba, és a körülöttünk lévő élővilágban olyan szinten, hogy nagyon szépen együtt tudunk dolgozni, és amikor az ember valamiben hisz, és ennyire szépen utána meglátja, igaz, hogy éveken belül, de meglátja pontosan azt az eredményt, amit szeretne kapni, hát szerintem az a csodával határos, tehát nagyon szépen köszönöm. Sziasztok!